De ma most itt elsősorban a fiatalokat ünnepeljük, és különös tekintettel az utánpótlást. És néhány hónappal ezelőtt néhányan kitalálták azt, hogy legyen egy hónap műhelye díjátadó sorozat. A Magyar Olimpiai Bizottság, a Decathlon és az utánpótlássport.hu oldal meghirdette ezt a hónap műhelye sorozatot, ami egyre népszerűbb, egyre többen pályáznak, volt már 3 díjátadó, és ma itt következik a 4. Úgyhogy mielőtt elmondanám az egész történetet, szeretném a színpadra szólítani a főszereplőket, mindenek előtt a mai díjazottakat, a Ferencváros női kézilabda szakosztályának utánpótlás tagjai. Hajrá Fradi, és akkor érkezzen a színpadra Postfai Gábor úr, a Decathlon ügyvezető igazgatója. Hemala Zsolt is itt van már a színpadon. Bruckner Gábort is szeretném a színpadra szólítani az utánpótlássport.hu képviseletében. Lehmann Lászlót, a Magyar Olimpiai Bizottság sportiskolájának programigazgatóját, és szerintem valamennyi főszereplő itt van már a színpadon, tehát akkor próbálom nem elállni itt a képet a lányok elől. Visszatérve tehát gyorsan az eddigi története az utánpótlássport.hu, a MOB és a Decathlon közös programjának, hogy a januári teljesítmények alapján a győri kajakkenu szakosztály volt az első, aztán egy téli sport, a szegedi korcsolyások örülhettek az 500 000 forintos vásárlási utalványnak, majd pedig a márciusi teljesítmények alapján egy dorogi műhelye, dorogi birkózóknak a műhelye nyerte az 500 000 forintos vásárlási utalványt, ezúttal pedig az interneten leadott, az utánpótlássport.hu internetoldalán leadott szavazatok és a Magyar Olimpiai Bizottság vezetésével alakult szakmai zsűri által meghatározott sorrendnek megfelelően a Ferencváros utánpótlás kézilabda szakosztálya a hónap műhelye. Egy nagyon nagy tapsolásnak! Nagyon hátraálltatok, mindenki jöjjön egy kicsit előrébb, jó? Hadd kérjem, és akkor én gyorsan így itt a soron végig megyek. És elsőként hadd kérdezzem meg Bruckner Gábort, aki gyakorlatilag a szülő atya vagy szellemi ötletadója ennek a hónap műhelye sorozatnak, hogy gondolom, hogy most egy kicsit ugye a teszibel is jobban dobog, tehát úgy érezheted, hogy megint egy nagy lépést tettetek előre, hiszen volt már díjátadó gála kétszer a Decathlonban, legutóbb elmentünk egy legendás birkózó terembe, de még ennyi ember előtt és egy ilyen környezetben nem jutott el ez a díjátadó gála. 4 hónap alatt elég nagy utat tettetek meg. Így van, és reményeink szerint a következőt a Puskás stadionban, azt a végén meg a Dióban Marakánába tartjuk, hogyha ennyi érdeklődő lesz. Hát nagy öröm ezt látni, hogy végül is ez az akció, ez a díj, ez ilyen mértékben fejlődött. És az is nagy öröm az én számomra, hogy végre első alkalommal ünnepelhetünk most budapesti győzteséget, ráadásul először csapatsportágat. Nagyon remélem, hogy ez a sorozat nem szakad meg, és a következő hónapban majd egy szintén Budapesti, de mondjuk kosárlabda szakosztályt ünnepelhetünk majd, de ne szaladjunk ennyire előre. Vannak egyébként ötleteim, hogy kiket tudnék ajánlani. Mondjuk azért el, hogy most kikkel voltak versenyben a Fradi kézilabdásai? Ugye minden alkalommal úgy zajlik ez a díj, hogy a szövetségek, a vezetők, az edzők, a szülők, vagy maguk a sportolók által részünkre, figyelmünkbe ajánlott szakosztályok közül 5-öt kiválaszt, ami szakmai zsűrünk, és ez kerül fel egy szavazólapra, amelyre aztán a közönség voksolhat. Az áprilisi teljesítmények alapján a Fradi női kézilabda szakosztálya mellett a Békéscsabai tornászok, a váci evezősök, a fehérvári Ocskai Jégkorong Akadémia és a Vasas fiúk